3 rajterült kijelölésre a műszaki ezredtől ennek a feladatnak a végrehajtására, ebből 2 tartózkodik a helyszínen. Gyakorlatilag a rajaink 8 órakor érkeztek a területre, átvették az épületet az intézménynek a vezetőjétől, meggyőződtünk róla, hogy nem tartózkodik senki az épületbe. Áramtalanításra került az épület, ez azért fontos egyébként, mert ugye alkohol bázis anyaggal dolgozunk, és egy szikra estén akár robbanás is bekövetkezhetne, hogyha ez nem történik meg. A katonáink azok a 93 mintájú vegyi védelmi készletben hajtják végre a feladatot, és ezen fölül még egy speciális szigetelő biológiai védőruhát is viselnek, valamint az alkoholgőztől speciális szűrőbetét, gázáralt az, ami őket megvédi. Természetesen a kollégáim ez alatt az időszak alatt is, tehát a nyári szünet óta is folyamatosan napi szinten rendszeres fertőtlenítést végeznek. Szünetekben a nap során folyamatosan, a szokásos takarításon fölül is, de örülünk neki, hogy hozzájöttő szakemberek segítségével most az őszi szünet alatt egy teljes körű épület fertőtlenítése van módon.